Sziasztok! Akadt egy kis pontossági probléma a géppel, úgyhogy a mostani videóban igyekszem megmutatni ennek a helyrehozását. A probléma, amit most itt orvosolnunk kell, ez a keresztszánnak az orsója, itt látható a régi, mellette az új, és a probléma ez a kis lötyögés, ami lehet, hogy itt a videón annyira nem is jön át, de a szán mozgásában ez már elég komoly problémát okozott. Ha mondjuk megnézzük ehhez képest, hogy ez mennyire masszív a tengelyen, miközben ezek elég lötyögősek itt a tengelyen. A keresztszámban ez már több milliméter mozgást is jelentett egy fogásvételnél. Úgyhogy hát sajnos a megoldás nem más, mint csere tengelyestől, mert nem csak ezek a bronzanyák, de maga a tengely is meg van kopva. Nos, a hiba itt is látható, hát kénytelen voltam újra összerakni a régi alkatrészekkel. Hát ez így nem megengedhető. A probléma az orsónak ezzel a végével van, ami lényegében ide ebben a hátsó kis csapágyházba megy bele. Az enyémen ennek itt 16 mm-nek kell lenni, és egy M16x1-es menettel a végén. Ezen viszont ez 17 és feles, ez meg valami nagyobb menet, és az anyák nem mennek rá. Az első fele az jó, amik ide mennek, de hát erre is összeszerelés közben jöttem rá, úgyhogy most kénytelen voltam összerakni, hogy ezt javítani tudjam a gépen. Ennyit ér 127 000 forintnyi alkatrész. Nos, újra itt vagyunk, most már lehet összeszerelni, közben azért akadtak komplikációk. Az a bronzanya, az egy darabból érkezik viszonylag nyersen, nekem kell szétválasztani. Ezek a furatok sincsenek benne, amik majd a szánhoz rögzítik az anyákat, illetve a magasságuk se volt rendben, úgyhogy itt elég sok utómunkálásra volt szükség. Innen is köszi Petinek, hogy segített lesíkolni ezeket, nagy segítség volt. Illetve itt a végén is ennek a átmérője nem stimmelt itt ennek a szakasznak, illetve a menet sem, úgyhogy ezeket meg újra kellett munkálni, tehát össze kellett raknom a régi alkatrészekkel az esztergát, újra munkálni. Aztán nem is sikerült a legtökéletesebben, de hát mit vár az ember 130 000 forintos alkatrésztől? Azt gondolja az ember plug and play, hát ez nem így van. Úgyhogy lassan elkezdem az összeszerelést, még itt egy-két menetet tisztogatok, ehhez nagyon nagy segítség egy ilyen racsnis menetmetsző, illetve hajtószár. Ilyen szűk helyekkel, mint például itt a szárak mellett is dolgozni nagyon könnyű vele. Úgyhogy még ezt gyorsan megcsinálom, aztán kezdhetjük az összeszerelést.
Ezeket a hátsó meneteket itt jobban letisztítom, kicsit lazára sikerültek a megmunkálásnál, oda is egy dupla környös anya fog majd jönni, és ezeket majd 243-as loktájttal is megrögzítőzöm. Ez egy közepes szilárdságból ajánló rögzítő a loktájtnak, ezt még kéziszerszámokkal szét lehet szerelni, nem kell hozzá melegíteni az alkatrészt, és remélem ez majd segít ott egybe tartani a dolgokat. Sajnos ide az új anyával nem kompatibilis a régi csavar, kicsit túl rövid, úgyhogy most ideiglenesen már nincs ilyen belső kósnyosi csavarom, így ilyenből tákoltam egyet össze. Pedig ez a kis horony az ékrésznek a megfelelő hornyába fog majd becsatlakozni.